Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Ma egy különleges és fiatal autót hoztunk el nektek, a csatorna első svéd kaszniát, egy Saab 900-ast. Tartsatok velünk! A Saab története 1945-ig vezethető vissza, amikor harci repülőket kezdtek gyártani. A háború után akárcsak a nyugatnémet gyártók, mint például a Heinkel vagy a Messerschmitt, kénytelenek voltak személyautók gyártására rátérni. Az Ur-Saab, vagyis az eredeti Saab prototípust a 92-es követte, amit 49 telén, 49 decemberében kezdtek el gyártani. Utána még több modell is megjelent, amik még kétüteműek voltak, ilyen volt például ugye a 92-es vagy a 96-os, majd ennek az autónak az elődje a 99-es típus volt. A 900-as szériát 1978-tól 1993-ig gyártották, majd őket az NG változatok váltották fel, amiket már a General Motors gyártott. A nevében az NG a New Generation-t jelenti, majd a teljes 900-as szériát a 93-asok váltották fel. Ennyiszer a váltották fel szerintem még ember nem mondta el egy mondatba. Sziasztok, én Földes Zoltán vagyok, egy Saab rajongó a sok közül. Ahogy a Bálint említette, ez egy Saab 900-as típus, 1985-ös gyártmányú, 4 hengeres befecskendezős motorral, egy szedán kivitel, ami ugye azt jelenti, hogy egy 4 ajtós változat. Gyakorlatilag a 900-asoknak volt 5 féle karosszéria változata, 3-5 és a 2-4 ajtósok voltak ugye a limuzin formájúak, és aztán 85-86 környékén kihozták a kabriót. Ugye amerikai felvevő piac elég nagy volt a Saabokra annak idején, úgyhogy a kabriót azt kifejezetten sokat szállították az USA-ba. A 900-as, a 99-eseknek az utód modellje volt, ami abban nyilvánult meg, hogy biztonsági szempontból tovább kellett fejleszteni az autót, valamint méretileg is egy kicsit megnyújtották. A biztonsági okokból kicsit toldottak az elejére, toldottak a hátuljára, ami egyébként egy köztes modell volt, nem sokan ismerik, nálunk elég ritka példány, az a Saab 90-es, ami a 99-es és a 900 közti átmenet, amit úgy lehet elképzelni, hogy az autó eleje kb. A B-oszloptól az még 99-es, a hátulja pedig már a 900-as év volt, úgyhogy hátulról teljesen ugyanúgy néz ki, mint ez az autó. Előről viszont még a rövidorrú 99-es. Ezt többnyire Finnországban gyártották, ott elég gyakori talán meg a svédeknél, mert alapjába véve ugye Svédország a őshazája a Saaboknak, Trollhättan mondhatjuk úgy, de gyártottak Nyköpingbe, gyártottak Arlövbe, ez egy arlövi példány egyébként, és gyártottak Finnországba is, főleg a kabriókat, a 90-eseket Uusikaupunkiban, ha jól emlékszem. Ugye a repülőgépes hagyományok szerint egy ilyen ívelt szélvédőt kapott, ami egyrészt a bentről való kitekintést nagyban elősegítette, mivel az A-oszlopok eléggé hátra kerültek,
és az A-oszlopoknál még az a különlegesség, hogy ha belülről megnézitek, akkor ilyen kb. A sofőrhöz számítva 45 fokban áll, ezért elég keskenyre tudták méretezni, tehát maga a körbenlátás nagyon jó volt az autóban. Ezeket erős ilyen kettőfeles acél profilból gyártották, hogy azért a merevségét megtartsa annak ellenére, hogy elég vékonyak az A-oszlopok. Szábok szeretete elég régre nyúlik vissza nálam, még gyerekkorban kaptunk egy ilyen, minek is mondják, Welt katalóg, egy autós katalógust, amiben ugye a világ összes autója benne van. Egy német nyelvű katalógus volt, 79-es, hát ez körülbelül nem tudom, 86-87-ben lehetett, már nem emlékszem, tehát még azért elég kiskölyök voltam. És ugye imádtam, tehát azt lapozgattam állandóan, míg nem ugye ráakadtam a svédországi résznél a Saab 900-as, ami akkor volt egy újdonság, tehát valamelyik őszi szalonon akkor mutatták be a 900-as turbót, és így megnéztem azt az autót, kb. Pont ilyen színe volt amúgy, csak ugye az 5 ajtóssal kezdték gyártani, ugye ez egy 5 ajtós turbó volt, és mondtam, hogy hát már pedig ilyen állat nincsen, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett. Nyúlánk, lapos, hosszú, áramvonalas forma, és akkor onnan én beleszerettem, mondtam, hogy nekem ilyen autó majd kell. 3 éve, azt hiszem 3 éve vettem egy kedves fiatalembertől, aki elég gondos gazdája volt, és úgy tudom, hogy az előtte levő tulaj is elég gondos gazdája volt, szóval kaptam egy kis pakkot mellé, hogy milyen javítások voltak rajta. Igazából eléggé felkészülten tudtam megvenni az autót, gyakorlatilag motorikusan le is kopogom, nincsen semmi problémája. Kasznin azért van mit javítani, idővel igyekszem ezeket is megoldani majd. Az előző tulajtól kaptam hozzá kézikönyvet is, aminek nagyon örülök, mert megmondom őszintén, hogy amilyen szábos anyagot tudok kigyűjteni, azt gyűjtöm is. Úgyhogy ennek is megvan. 85-ös kiadású, angol nyelvű, azt hiszem. És még az egyik korábbi autómnak is megvan a szerviz, nem a szervizkönyve, hát szervizkönyve is, de talán az kevésbé érdekes, ez a User's Manual, amit szívesen lapozgat az ember, végülis még ez a régi stílus érződik ezeken a kiadványokon. A műszerfalat ergonomikusan alakították ki, ekkoriban azért már eléggé jellemző volt, hogy az ergonomiára nagyon sokat adtak a gyártók, főleg a Saabnál is azért észrevehető. Egy ilyen ívelt formát kapott a műszerfal, ami azt jelenti, hogy a kezelőszervek így a sofőr fele néznek, és külön ergonomiai szinteket különböztettek meg a műszerfalon, úgy, mint a főműszeregység, és akkor vannak ezek a másodlagos részek, ahol a rádió, a fűtéskapcsolók, különböző kapcsolók helyezkednek el, világításkapcsoló, ködlámpa, stb. Egyéb kezelőszervek. Óracsoport az úgy néz ki ezen a példányon, hogy egy fordulatszámmérő, egy időmérő órával, középen a sebességmérő, és akkor egy üzemanyag és vízhőfokmérő kapott helyet. A turbósoknál annyi a változtatás, hogy ebbe a kombinált műszerbe még a turbonyomás mérőnek is jutott egy hely, valamint a régebbi karburátoros modelleknél nem volt fordulatszámmérő, hanem ott csak egy időmérő órát raktak be ide bal oldalra. Ami érdekes még itt a levegő elosztó rendszernél, hogy ezt egy ilyen vákumos rendszerrel oldották meg, azaz, hogyha eltekerjük a levegő elosztónak a kapcsolóját, akkor ilyen szuszogó, sziszegő, fújtató hangot hallunk, ahogy épp a vákumjáratok lezáródnak és kinyílnak, ezeknek a mozgását lehet hallani, ami nagyon jó pofa szerintem, legalábbis én nagyon viccesnek tartottam az elején, mikor meghallottam. Maga az autó, ez egy 5 sebességes változat, korábban ugye 4 sebességeseket is automatát gyártottak, ez már büszkén hirdeti hátul egy kis címkével, hogy 5 sebességes, úgyhogy ez akkoriban eléggé
jónak számított, tehát üzemanyag takarékosság szempontjából. A fordulatszámmérőn is van egy ilyen zöld skála, ami azt jelenti, hogy ha abban a fordulatszám tartományban tartjuk a motor fordulatát, akkor ugye relatív kevesebbet fogyaszt az autó. Az anyaghasználat és az anyagérzet a korhoz képest is eléggé minőségi, eléggé jó puha anyagokból van, ujjal benyomhatós, szinte szivacsos anyagokból van megoldva, akár az ajtókeret, a könyöklő rész, a műszerfal rész, és ugye mindenhova ezt a velúr borítást kapta, ugyanaz az ajtókra és az ülésekre is, ami egy időtálló szövet. Sajnos a mai autógyártók már nem nagyon alkalmazzák, pedig szerintem amúgy zseniális anyag. Úgyhogy eléggé kényelmes és olyan otthonosan érzi bent magát az ember, mert nem tudom, kellemesek az anyagok szemre is, tapintásra is, úgyhogy szerintem nagyon szép belsőket csináltak akkoriban. Ez egy ilyen világos kék belső, de akkor divat volt a sötétkék belső, a bordó színű, ilyen burgundi belső, a bézs, és még volt zöld belső is, amit nagyon-nagyon szeretek. Az egy elég ritka, korai 900-asokban és 99-esekben lehet látni zöld belsőt, meg még a 96-osokban is volt. Az gyönyörű, de hát olyan ritka, mint a fehér holló, vagy zöld holló, vagy nem tudom, hogy mondjam. Erőforrás tekintetében a 900-as Saabokat a gyártó B jelölésű erőforrásaival látták el. Ez a példány egy 2 literes, 4 hengeres erőforrást kapott, aminek 2 külön, sőt akár 3 érdekessége is van, hogy ezt a 4 hengert, ezt hosszában helyezték el, a vezérlés az hátra került a tűzfalhoz, és a váltó az úgy majdhogy nem pont a motor alatt helyezkedik el. Az autó tervezése során fontos szerepet töltött be, hogy áramvonalas legyen, nem véletlen, hiszen a Saab eredetileg repülőket gyártott, és ezt szerették volna továbbvinni az autógyártásba is. Van egy panoráma szélvédője, napfényteteje, és az ajtók a kaszni alá fordulnak. Az autót szinte ebben az állapotban külsőleg így kaptam meg. Igazából nem nagyon változtattam, nem nagyon kellett hozzányúlnom semmihez. Mint említettem, azért vannak rajta rozsdanyomok a szokásos 900-as Saaboknak a helyein, tehát a sárvédőívek, az ajtó alja, ami elsődlegesen azért rozsdásodásra hajlamos. A tetőkárpit lóg, azt is meg kell csináljam majd, ez is egy tipikus ilyen Saab betegség. Ugye elporlad ez a szivacs anyag, és aztán a ragasztó így kénytelen elengedni, már nincsen tartása. Sajnos ez a korral jár. Nagyjából az autón nem akarok változtatni, mert külsőben ez egy ilyen S-csomagos autó, ami azt jelenti, az alap 900-ashoz képest kapott elől turbóknak a spoilerjét, a lökhárító alatt azt lehet látni. Megkapta az USA turbó felniket, ami alufelni, ugye gyárilag ez az amerikai típusokon és a turbókon volt jellemző. Fekete ajtó ablakkereteket kapott a napfénytető, az is ennek az S-csomagnak a része. Ugye a kilincsek is színre fújtak, feketék. Normál 900-asoknál ez akkoriban még krómszínű volt, úgyhogy ahhoz képest egy kicsit modernebb megjelenést kapott ezzel a csomaggal az autó. Magyarországon van egy kis klub, Saab 900-as klubnak hívják, aminek én is tagja vagyok, és egy jó pár más emberke rajtam kívül. Igazából nem csak 900-asok fordulnak elő a klubban, hanem mindenféle Saab, tehát hogyha bárkinek esetleg Saabja van és kedve van csatlakozni a klubhoz, akkor bátran csatlakozzon. Ami az érdekessége, hogy minden éven van egy fő találkozó, ami nyárra esik. Ezt úgy kell elképzelni, hogy az ország valamelyik nevezetes pontján kiszúrnak egy kis pontot a térképen, és akkor ott összegyűlünk egy ilyen 2,5-3 napos összejövetelre,
különböző programokkal, szápszépségversennyel és egyéb feladatokkal tarkítva, a helyi nevezetességeket is meglátogatva. És van egy téli találkozó, ami talán kevésbé népszerű, de az is december környékén minden évben szokott lenni, úgyhogy egy évben kétszer így a szabosok összegyűlnek, hogyha tudnak. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok! Sziasztok! Mit csináljak? Ez a vidám fejem. Értem. Milyen kaszni az? Hát klasszik kaszni alá, hova fordulnának? Ez benne vagyok. Ezt is felvetted?